Sziasztok! A mai videóban olyan videó lesz, hogy melyik ruha illik hozzá. Vagy tehát egyszemüveghez melyik ruha illik. Oké, ehhez a pólóhoz, vagy hát ehhez melyik illik. Hogyha felveszem, valamint észre lehet venni, és ha észrevettétek, írjátok majd kommentbe. Done. Szerintetek illik-e hozzá? Szerintem igenis, meg nem is. Szóval ez így. Bocs. Akkor most jön egy másik. Akkor ez felsőhöz hogy illik? Nézzük meg. Ez szerintem nem illik. Jöjjön egy másik. Akkor ez a pólóhoz hogy illik? Bocsánat a kirabálásért, csak ugye a tesóm meg a apukám tévézik. Na. Szerintem ez a kanchoz illik. Akkor ez egy ilyen. Akkor jöjjön egy másik. És szerintem most jön ez. Még a legjobb az illik. Fel is veszem a szemcsét, amihez szerintem a legjobban illik. A hátulja az így néz neki. Ilyen póló. Szóval, hogy ez illik a legjobban. És ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!